Hihetetlen, milyen súlya van. Nagy gombóc, tükrös. Egy nagyon kedves, tulajdonképpen visszautasíthatatlan meghívást kaptam Szári Zsolttól, Willitől, a Balaton kiváló ismerőjétől, aki Fonyódon él. Zsolt, ugye finom szellékes horgász vagy, ez nem titok, az úszós horgászat elkötelezett híve vagy. Sokan tudják azt is, hogy amíg te aktívan versenyeztél, sok versenyen indultunk közösen is, egymás ellen küzdöttünk, hol te nyertél, hol én. Rendkívül megtisztelő volt a meghívásod, köszönöm szépen, és nagyon örülök annak, hogy felkeltett az érdeklődésed a féderbotos horgászatom, illetve hát, ahogy említetted, kíváncsi vagy arra, hogy mit tudok féderbotjaimmal a Balatonnak ezen a részén partra segíteni. Mert ugye te főként úszós horgászattal fogod a pontyokat, és nem is kis számban. Kérlek, mutasd be a nézőknek, hogy hol vagyunk most, mi a környezetnek a sajátossága. Köszöntöm a nézőket, nagyon örülök neki, hogy elfogadtad a meghívást ide ebbe a gyönyörű környezetbe, ami azt hiszem önmagáért beszél, és amit már a H3 során megtapasztalhattunk itt. Én nagyon kíváncsi voltam most arra, hogy ebben az őszi időszakban, ami ugye hát egy köztudottan egy pontyos időszak, ezzel a technikával mit tudná nekünk itt bemutatni, ahol én ilyen módszerrel nem horgászom, csak úszóval, és nem is itt a part közelben, hanem a nyílt vizen, tehát ahol még jobbak az esélyek. Nagyon kíváncsi voltam arra, hogy mit tudsz elérni. Amit erről a vízterületről tudni kell, ez a Fonyód, a helyszín Fonyód természetesen. A Fonyódi Akadón horgászunk, ez egy körülbelül 200 hektáros kiterjedésű, márgás, köves, erősen kagylós rész. Itt, ahova horgászunk, a 1,80-2 méter körüli a vízmélység, és gidres, gödrös, tehát a márga kupacokon érezni is, ahogy néha megakad az etető kosár, a horog, és ezt a pontyok előszeretettel lakják. A fő táplálékuk a vándorkagyló miatt. Ugye nem titok az, hogy a tegnapi nap folyamán mi már megérkeztünk, és a helyszínt a segítségeddel a környéket felderítettük, bár hát ugye a tegnapi széljárás az teljesen más volt, ugye akkor egy erőteljes szembeszél fújt, egy erőteljes északi szél fújt, csak késő délután tudtunk a vízre rájönni, és ugye a legígéretesebb helyeket megtekinteni, megnézni. Ugye te akkor azt javasoltad, hogy ez a viszonylagos kényelmessége mellett még talán a legígéretesebb helyek egyike, bár ugye ez a viszonylagos kényelmesség is ugye némi magyarázatra szorult, hiszen egy 2 méteres stégen ülünk, amelyen csak ketten férünk el. Hát igen, kuporgunk. Operatőrünk ugye már egy csónakba kényszerült, úgyhogy a kedves nézők, nézzék el azt nekünk, hogy időnként a kép nem vízszintes, illetve hát egy kicsit hullámzik, de talán ekkora kellemetlenség még elnézhető. Valóban tegnap ugye egy gyenge hidegfronti hatás volt északi széllel, de mára sajnos ez átalakult egy kezdetben déli, most már délnyugati szélé, ami a pontyfogás szempontjából kifejezetten kedvezőtlen állapot, főleg itt a déli parton. Igen, mert csekély a víz, sokkal érzékenyebben reagál rá a hal. Milyen távol vagyunk most mi a parttól? Ez a stég a parttól milyen távolságra található? Körülbelül egy olyan 250 méterre lehetünk 200-ra a parttól, és a horgász helyünk innét a stégtől még egy olyan 40-50 méterre van körülbelül. Igen, igen, igen. Tehát végülis innen a stégről könnyen meghorgászható. Így van. A Balatonnal való ismerkedése a tegnapi nap folyamán már jól indult, hiszen este a szürkületben sikerült egy olyan 3 kg forma pontyot fogni. Ez ugye kellően felvillanyozott mindkettőnket, és már bizakodóvá tett, hogy a mai nap folyamán talán még több halat tudunk majd partra segíteni. Lépjünk vissza időben, és nézzük meg, hogyan indult a mai horgásznapunk. A pirkadat már a vízparton talált minket. Bepakoltunk a csónakba, és elindultunk a horgászhely felé. A horgászat megkezdése előtt beetettünk, a bója jobb és bal oldalát etettük meg.
Nagyon fontos, hogy két különböző fajta, két különböző típusú etetőanyagot használtunk. A bója nyugati oldalára kizárólag különböző méretű vegyes pelet került, míg a bója keleti oldalára pedig főtt és áztatott takarmánykukorica. Ezzel az volt a célunk, hogy megnézzük, hogy melyik etetési típus vonza jobban a halakat, illetve esetlegesen külön lehet-e választani a kisebb és a nagyobb méretű pontyokat. Két különböző etetőanyag keveréket fogok bekeverni, amely a kosárba kerül. Az egyik a nagypont, ezt a hozzáillő aromatuning nagypont aromával fogom még tovább ízesíteni. A másik keverék pedig a peletes fekete, amelyhez már hozzákeverem a CSL tuning hidegvízi aromát. 16 Celsius fok alatti vízhőmérsékletnél ez már tökéletesen működik, most annak a határán vagyunk, a vízhőmérséklete 16-17 Celsius fok lehet. Egy üveg aroma akár 5-10 kg etetőanyag megízesítésére is alkalmas, azonban nyilvánvaló, hogy ha nagyon erős, nagyon ütős keveréket akarunk, akkor ezt az aromahatást lehet fokozni, úgyhogy 1 kilóra most olyan 2 újnyit öntöttem rá, ez olyan minimálisan 50-70 ml lehet. Felkészülve a balatoni keszegek rohamára, az etetőanyagot a szokásostól egy kicsit ragacsosabbra keverem, azért, hogy a keszegek nehezebben tudják a kosárból kiszedni, illetve a később érkező termetesebb halaknak is maradjon valami a kosárban. Ez már kellően ragadós, ezzel nehezen tudnak megbirkózni az apróságok. A keverék egy marék kukoricával lesz teljes, azzal, amivel etettem. CSL tuning aromának van egy olyan sajátos tulajdonsága is, hogy a keszegfélék annyira nem kedvelik. Tehát, hogyha túlságosan sok keszegre lehet számítani, a CSL aromával kevert etetőanyagokra nem ugrik olyan intenzíven rá az apró nép, mint a hagyományos édes aromákkal kevert etetőanyagokra. Ahhoz, hogy ez a keverék is kellően hatásos és ütős legyen, minimálisan az üveg tartalmának a felét ráöntöm, de még jól felrázom. Ráöntöttem a felét. Miután a száraz keverék magába szívta az értékes aromát, természetesen vízzel fogom beállítani a végső tapadó képességét. Ezt is az átlagost egy kicsit ragadósabbra fogom keverni. Ebben nem megy semmi más, hiszen ebben van pelet. Ezért nincs szükség arra, hogy ezt tovább dúsítsam. Nos, engem is meglepett, hogy az etetés után egy órával már megjelentek az első érdeklődők,
És nem kukoricáztak, mondtam én. Hát de Zsolti, kukoricára kaptak. Hát pont ezért mondom. Ja, értem. Ponty. Zákolt kereszt. A mai nap első pontyocskája. 2,54 deka az első ponty súlya. Vissza is engedem. Legegyszerűbb a hálóba együtt, és akkor nem lottyanik. Jól kezdődik a nap. Megvan. Ez is ponty. Ez nagyobb lesz, mint az előző. Nehogy rámenjen a másikra. Átment fölötte. Jó, átkeverjem, nehogy összekeverje. Itt van már a stég közelébe. Hú, de szép! Kereszt, figyelj! Aj. Ez valamivel nagyobb, mint az előző. Milyen gyönyörű, szép, hibátlan, egészséges hal. Kiló 95 deka. Majdnem 3 kiló. Oké, engedjük gyorsan ezt is vissza. Nagyon kellemes meglepetés volt ez a két ponty számomra is, hiszen azért csak a Balatonon vagyunk. Viszont emlékszel rá, ahogy telt az idő, megjelentek a halak a peletesetetésen is. Igaz, hogy az első hal nem úgy, ahogy azt én szerettem volna. Kereszt, ez már jobb hal lesz.
de szép ez is. Nézd, milyen nyúlga testű. Jaj, te megy a stéglávai alá. Karesz, figyelj! Azt a mindenit! A kutyafáját, mekkora ponty volt! Ó! Lefordult az utolsó pillanatba. Pelette csalizott horogról. Na, bízok benne, hogy lesz még majd. Sajnos ritkán fordul elő ilyen velem, hogy leakadjon a horgomról a hal, de hát ez is előfordul. Délnyugati szél ide vagy oda, ugye ezt mondtuk, hogy kedvezőtlennek tűnik az időjárás, de hát azért két pontyot sikerült fognod. Egészen pontosan hármat. Kettő került matracra. Ez igaz. Tehát kettőt fogtunk ki. Az etetés még érik oda bent, biztos vagyok abban most már, hogy még sikerül itt halat fognod. Én most egy időre eltávozom, délután találkozni fogunk, addig is hajrá a halakkal itt a Balatonon. Köszönöm Zsolt, így legyen, a nap végén pedig akkor, ahogy mondtad, találkozunk. Oké. Okay. Többfajta csali kombinációval próbálkozom a mai nap folyamán. A kukoricás etetésre ízesített csemege kukoricával fogok rádobni. Van itt mézes pálinkás, nagyponty, vörös démon. A nagypontyos etetőanyaghoz a nagypont kukorica illik ízben a leginkább. Ebből fogok három szemet fölfűzni, de már a fűzőtűn fent van egy lebegő szivacs. Ez egyértelműen azt jelzi, hogy a csalit mindenképpen meg akarom lebegtetni, el akarom, hogy emelkedjen a mederfenékről, de csak olyan mértékben, hogy a hajszálelőke lebegjen, a horog a feneket karcolja majd. Ez a három szem kerül fel a hajszálelőkére. A horog a jól bevált gamakacsú G-Carp Method Hook 4-es. Már csak egy ütköző kell. Hajszelőként található ütközővel rögzítem a csali kombinációt. Beállítom a hosszát. És a szilikoncsővel rögzítem a horogszárám. Nézzük meg, hogy mindez vízben hogyan viselkedik. Kiválóan látszik, hogy a horog karcolja a mederfeneket, a csali elemelkedik, de mégis ott marad az eretőkosár közelében a mederfenéken. Rendkívül könnyen, tulajdonképpen ellenállás nélkül tudja a hal felszippantani. A peletes etetésre különböző ízesítésű pelet csalikkal fogok rádobni. Az alap az valamelyik Red Tuning vagy Hollywood Tuning pelet fogja majd képezni. És ezt kiegészítem a Maxi Hybrid Pop-up peletek valamelyikével. Itt a magyar betyár, a mézes pálinka és a tengerkincse az, amely számításba jöhet. Ezeket kombinálom egymással. Most egy olyan különleges csali kombinációt fogok bemutatni, amely azért áll így össze, mert a tegnapi nap folyamán ugye említettem, hogy este fogtam egy pontyot, és mindenféle csalival próbálkoztam, de egy igazán extrém kombináció adta halat, amely nem más, mint egy mézes pálinkás Red Tuning pelet és egy hibrid pop-up maxi pelet, magyar betyár ízesítésű. A kettő egyáltalán nem illik össze, legalábbis így gondoltam, de a halak erről teljesen másként vélekednek. Felhúzok a fűzőtűre egy 16 mm-es maxi hibrid peletet, ezzel már egy előző epizódban találkozhattatok, ez egy 2011 évi újdonság. Ennek a nagyméretű csajnak igazán nagy a felhajtó ereje és rendkívül intenzív az aromája. Önmagában is fogós, de más csalikkal kombinálva válik igazán ütőssé, és itt jön az a furt pelet mézes pálinkás ízesítésben, amely nem biztos, hogy tökéletes módon illik hozzá, de remélem a halak ízlését a mai nap folyamán is elnyeri. Ezt hűzöm fel a hajszerelőkére. Ennél a csali kombinációnál ugyanúgy egy gamakacsú G-Carp Method Hook 4-es horgot használok. Ezt egy pelet stopperrel ütköztetem meg, amit belehúzok a csaliba.
így, majd a gumitközővel fixálom a csali kombinációt. A hajszelőke még túl hosszú, itt is rátekeréssel beállítom a megfelelő host, majd a szilikon csővel szépen beállítom, hogy ne tudja letekeredni. Ha minden igaz, ez a csali kombináció is úgy működik, mint az előző, tehát ez a nagyméretű hibrid pelet fölemeli a 12 mm-es fúrt peletet. Nézzük is meg az akváriumba helyezve, hogyan működik. Látszik, hogy teljes egészében ki van könnyítve a csali. Tulajdonképpen csak a horog súlya tartja lent a csali kombinációt. Na most ezt, hogyha nem akarja hal, akkor is a szájába kerül, ha az eretés környékére, illetve az eretőkosár közelébe kerül. Van nagyon komoly halat sikerült akasztanom. Az első nekiugaszkodása lerántott vagy 10 métert. Nem vette jó néven, hogy megpróbáltam az eretés helyéről elfordítani. Hát ezzel nagyobb szerencsém lesz, mint az előző peletes potykával. És végre meg tudom mutatni, hogy mekkora lesz majd valójában. Pont most nincs itt karesz, most ment ki az ebédér, mindig van megoldom a szákolást egyedül. Ez az! Megvan! Júj! De szép! Ez nagyobb, mint az eddig bármelyik ponty. Júj! De szép! Nézd, még a csali is látszódik, amivel sikerült megfognom. Akadás tökéletes. De ennek a halnak se volt soha életében még horog a szájába. Látod, egyetlen egy horog ütötte seb sincs. Fú, de gyönyörű vagy! Aj, hibátlan, gyönyörű, szép hal. Négy kiló hetvendek a ponty súlya. Van azért hal a Balatonban, de jó súlya van ennek a halacskának. Egy újabb peletevő potyka. A kaja jól működik, nem sokat oldódott ki a kosárból, bár hát nyilván ez volt a cél. A csali is tökéletesen látszódik ismét a használjában. Akadás hibátlan. A mai nap folyamán ő az ötödik pontyom, ebből ugye négyet sikerült pontymatracra fektetni. Érdekes a csalik aránya is, 3-2 a pelet csalik javára. Esett még szó felszerelésről, amelyel a mai nap folyamán horgászom. Ezek nem mások, mint a kedvenc féderbotjaim. Egy 3,60 m-es és egy 3,90 m-es Spro Pellet Heavy féderbot, mind a kettő heavy.
A rájuk helyezett túlsó, az nem más, mint a kisbalatoni forgatásnál is kiválóan vizsgázó Spro LCS Incognito 855 típusú életőfékes orsó. Az orsók dobjára 22-es Haldorado Pelletline fűzsnort csévéltem, a végszerelék pedig a klasszikus, jól bevált, bubancgátós erőtőkosárral ellátott távdobó végszerelék. Egy újabb termetes hal van a horgomon. Nagyon határozott, erőteljes kapással jelentkezett. Jaj, most meg a bóját. Ráúszott a bójára. És újra a pelet csali kelt el. Stég. Jaj, stéglába, jaj. Karesz. Ez az. Milyen duc oda néz. Azt a mindenit. Mekkora duci tükrös. Csali ismét ugyanaz a kombináció. Fufu. Ez igen. Júj. Hihetetlen milyen súlya van. Nagy gombóc tükrös. Mehet, Karcsi? Mehet, igen. Na nézzük, mekkora ennek a hatalmas tükrösnek a súlya. Jú. Na mennyi? 6 kiló. Micsoda? 6 kiló 20 deka. 6 kiló 20 deka. A mindenségit. Júj. Hát nem véletlen van ilyen jó erőbe. Ó, milyen komoly súlya van. Összegeznénk a mai nap tapasztalatait, amíg a fényviszonyok lehetővé teszik, hiszen ősz van, ilyenkor előbb sötétedik, mint az már megszokott. A mai nap folyamán összesen 10 darab pontyot akasztottam. Ebből egyetlen egy sajnos nem került partra, pontosabban stégre, 9 darab viszont igen. Hát úgy vélem, hogy balatoni viszonylatban, bár hát nem csak Balaton, hanem ez bárhol máshol ebben az időszakban nem hétköznapi fogásnak számít. Ami igazán meglepő, hogy a mai nap folyamán a 10 megakasztott halból 8 pelet csalira jött. Különféle ízesítésű peletekkel sikerült horogra csalnom őket, kettő pedig kukoricával. És ami igazán meglepő és érdekes volt, hogy még a kukoricás etetésen is pelet csalival tudtam a termetesebb pontyokat megfogni. Zsolti, mi a véleményed a mai fogási eredményeket látva? Van létjogosultsága a fédelbotos horgászatnak a Balatonon? Meglepő az eredmény, számomra is egyébként, már csak azért is, mert a pelet jelentősen fölülmúlta a kukoricát, azt a csalit, amit én úgy gondolom, hogy előnyben részesítenek a balatoni halak. Miközben, bocsánat, miközben egyébként ugye a kifogott halak mindegyike
biztos, hogy most volt először horgon, hiszen ugye a szájukon egyetlen egy horog ütötte seb sem volt, csak az, amit az én horgom ütött, ugye, tehát nyilvánvaló, hogy olyan új csalit részesítettek előnybe és vettek föl a hukricával szembe, ami abszolút újdonság volt számukra. Ez egészen biztos, több szempontból is. Egyrészt a Balatonon ugye nagyon kevés az a horgász, aki visszaereszti a halat. Sajnos. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy lelátszott ezeken a halakon, hogy a szájuk tényleg valóban épp volt, a kültakarójuk is hibátlan, pikkely hiány nem volt rajtuk, tehát valóban látszott, hogy ezek a halak először voltak horgon, illetve matracra rakva. Hát bízunk benne, hogy majd a későbbiek során is hasonló horgászok kezei közé kerülnek, megvan rá az esélyük most már, nyilván tanultak. Egyébként most egy speciális helyen vagyunk, itt nyilván a fenekező módszer jöhet számításban, úszózni itt nem lehet, de itt ragyogóan bebizonyította a féderbotos technika azt, hogy lényegesen eredményesebb, mint a hagyományos fenekező módszer, ugye ez egyértelműen kiviláglik a felszerelés összeállításából, finomságából, de hozzátenném azt, hogy ismerve a Balaton többi horgász lehetőségeit, ami nem feltétlenül egy nyíltvízi horgászatról szól, mert ezt már annak nevezhetjük, hanem parti horgászatról, szűk az a tartomány, ahol lehet horgászni a Balatonon, és a helyek nagy részén nyilvánvalóan, hogy ennek a technikának igen jelentős előnye lehet a hagyományos fenekező technikával szemben. A csalik pedig most bizonyították, hogy bizony nem feltétlenül kell lemaradni, illetve leragadni a hagyományos csaliknál, hanem egy kis újítással, egy nagyon kevés idő. Tehát nem is kell hozzá az, hogy hetekig készítsük elő a pályát, hetekig etessük, hanem most is látszott, hogy gyakorlatilag egy nap leforgása alatt a halak rászoktak erre. Hát igen, mert tegnap délután érkeztünk, tegnap este kapták meg az első peletes eredést, és tulajdonképpen ma este távozunk. Hát igen, én gratulálok az eredményetekhez, és elgondolkodtató valóban, hogy ezt bárhol lehet eredményesen űzni. Nagyon örülök annak, hogy neked, mint megrögzött, finomszerelékes, úszós horgásznak is tudtam némi újdonságot és érdekességet mutatni. Köszönjük a kedves nézőknek, hogy ismét velünk tartottak, kalandozni jó, folytatása következik.